Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt az új iPhone 16. Élénkebb színek, műveletgomb, új kameravezérlőgomb, nagyobb aksi és autofókuszos ultraszéles kamera az, ami kézzelfogható újdonság, és van egy, ami majd lesz, az Apple Intelligence, de még nem tudni, hogy mikor és hogyan. A videóban elmondom, hogy milyen lett az új alap iPhone. Kezdjünk! A kicsomagolás minimalista, a letéphető zárak után egyből a telefon fogad a dobozban, alatta egy 1 méteres töltőkábel, egy SIM-kiszedő, valamint pár füzetecske, idén először Apple matrica nélkül, és ennyi. Ez a 6,1 hüvelykes alapmodell, de van belőle egy 6,7 hüvelykes plusz modell is, színek tekintetében van récezöld, rózsaszín, fehér és fekete is, valamint ez az ultramarin. Szemből nézve semmilyen különbség nincsen a tavalyi modellhez képest, oldalról vagy hátulról nézve viszont a plusz gombok vagy a függőleges kamera elrendezés miatt könnyen ki lehet szúrni, hogy ez a 16. Matt alumínium kerete van, matt üveg hátlap, gyönyörű kidolgozással és kicsi súllyal, első osztályú ez a kialakítás, kiemelkedő a minőségérzet. Az ergonómia is jó, a bal oldalon a műveletgomb és a hangérőgombok vannak, jobb oldalon a zárgombot és a kamerakezelőt találjuk, kellemes és jól kézre áll az egész. Vízállóság is van természetesen, IP68-as szabvány és 6 méter mélységig bírja a merülést. Szemből egy az egyben az iPhone 15 köszön ránk vissza, annyi, hogy a Ceramic Shield üveg elvileg egyel újabb, azaz elvileg jobban ellenáll a törésnek. Maga a kijelző panel is egy az egyben megegyezik az előddel, mind felbontás, mind fényesség tekintetében, és sajnos a képfrissítés tekintetében is, valamint abban is, hogy nincs mindig bekapcsolt kijelző. Utóbbira azt mondom, hogy csak-csak, de a 60 Hz-es max képfrissítés most már rettentően ciki, a kijelzőn az animációk sokkal kevésbé folytonosak, mint egy szép 120 Hz-es panel esetén. A megjelenítés ettől eltekintve gyönyörű, 460 ppi miatt tűpontos a kijelző élessége, a HDR tartalmak szépek, a színkalibráció, a kontraszt az tökéletes, és a 2000 nites maximum csúcsfénysűrűség is jó leolvashatóságot tesz lehetővé. Nagyon-nagyon szép a megjelenítés, tényleg akár képeket, akár videókat nézzünk rajta, csak a görgetéskor az a fránya 60 Hz. A kijelző alatt a 3D szenzorok vannak, a Face ID biometrikus azonosítással lehet feloldani a telefont, ez gyorsan és jól működik, bármilyen körülmény között, fejjel lefelé nem, de oldalra döntve is felold a telefon. A hangzásba nem tudok belekötni, kiemelkedően jól szól, a mélyek, az énekhangok, a közép és a magas tartomány is rendkívül jó. Hardware. A18-as rendszerchip 8 GB RAM-mal, ez nagyobb előrelépés az iPhone 15-höz képest, pedig az is nagyon erős és időtálló hardware-rel rendelkezik. Itt benchmark teszteken 20-30%-os teljesítményjavulást is kapunk, egyébként kisebb fogyasztás mellett. Az A18 processzor terén megegyezik az A18 Pro-val, de grafikus magból egyel kevesebb van benne, így az iPhone 16 Pro-val szinte pariban van nyers erő tekintetében. A táblázatok tetején csücsül, ha a benchmarkokról van szó. A telefon oprendszerét, játékokat tökéletesen futtatja, melegedés pedig nem jellemző az új hűtésnek köszönhetően, erős terheléskor langyos lesz, nem forró a telefon. Kapott egy új hűtést, ami kiemelkedően jól teszi a dolgát, stressz teszten a legjobbak között van, wildlife alatt 88,3%-os stabilitással futott, ami kiemelkedő a zászlós hajó csipek tekintetében, eközben pedig nem is volt tűzforró, csak simán meleg. Kapott egy dedikált játékmódot is, ami tovább növeli a játék közbeni teljesítményt. Hardveresen a kategóriájában kiemelkedően erős a telefon, kiemelkedő és időtálló. Adatkommunikáció terén egy nano SIM slot és eSIM lehetőség van a készülékben. Van NFC a mobil fizetésekhez, van Bluetooth 5.3 és Wi-Fi-ből is a 7-es szabványt ismeri. Van benne Ultra Wideband chip is, mellyel megtalálhatók az eszközeid, mint például az AirPods vagy az AirTag. Van továbbá szatelites fészhívás lehetőség, bár ez itthon még egyelőre nem elérhető, illetve van balesetérzékelés, ami autóbaleset esetén automatikusan tárcsázza a 112-t.
A szoftver iOS 18 jelenleg, ami alapvetően óriási változtatásokat hozna az Apple Intelligence miatt, viszont az jelenleg még nem érhető el, így inkább kisebb finomhangolásokat és személyre szabással kapcsolatos fejlesztéseket hozott, amiről csináltam egy részletesebb videót, ami ide fentre klikkelve elérhető, hogyha kíváncsi vagy az újabb funkciókra. De azt kell róla tudni, hogy ugye eszméletlen gyors és betonstabil, hatékony, minden instant történik. Ökoszisztémán belül nagyon jól kommunikál más Apple eszközökkel, mindent szinkronizál egymással, de egyre inkább kifelé is kacsingat. Például már van RCS üzenetküldés lehetőség, azaz androidos telefonokkal is ilyen iMessage-szerű élményt produkál, viszont ezt a hazai szolgáltatók jelenleg még nem engedélyezik. Az operációs rendszer tényleg időtálló, egyébként nem mondják, hogy hány évig kap frissítést a telefon, de jelenleg a 10R-ig visszamenőleg támogatott, azaz 6 év szoftveres támogatásra biztosan lehet számítani. Üzemidő és töltés szempontjából van is fejlődés, meg nincs is. Az aksi mérete nőtt 6,3%-kal, miközben takarékosabb is lett, így tovább bírja. Sajnos PC Mark teszt nincs iPhone-ra, így a szokásos üzemidő tesztemet azt itt nem tudtam lefuttatni, de különféle külföldi üzemidő összehasonlító teszt videók alapján egy 10-15%-os üzemidő javulás érhető el, ami egy kellemes egynapos üzemidőt jelent. Az Apple minden esetre 22 órás videólejátszást ígér, iPhone 15-nél meg 20-at, szóval ők maguk is 10%-os üzemidőjavulásról beszélnek. Töltés terén van fejlődés, MagSafe töltővel 15 helyett 25 wattra nőtt a felvehető teljesítmény, vezetékesen 45 wattot pletykáltak megjelenés előtt, de nem, továbbra is mindösszesen 20 wattról beszélünk. A teljes töltés nálam 1 óra 45 perc volt, ami lassú bármelyik konkurenshez viszonyítva. Kamerák terén pedig az iPhone-ok mindig is nagyon erősek, egyébként ez most sincs másképp. Változott a kamera elrendezés, az elsődleges és az ultraszéles most vertikálisan lett elrendezve, hogy térhatású videót is tudjanak rögzíteni. A kamera hardverek változatlanok, de az optika változott, az ultraszélesnek van már autofókusza, így már makrozni is tud, azaz felzárkózott a konkurensekhez ezen a téren. Itt inkább szoftveres és kezelés fronton vannak változások, szoftveres például az árnyalatok kezelése, kaptunk egy érdekes csúszkát, mellyel a fotostílusok változtathatók meg, még fotózás előtt, bár egyébként az elkészült képek is módosíthatók utólag ezzel, a selfie királyok nagy örömére. A kezelése, ami a nagyobb újdonság, van egy új érintés érzékeny felület, ami más csinál erős lenyomásra, enyhe lenyomásra, dupla lenyomásra vagy simogatásra. Alapvetően ezzel lehet a nagyítást kezelni, de más funkciók, akár a stílusok, akár a kameraváltás, akár a háttér elmosás intenzitása változtatható vele. Őszintén szólva egyébként én megvoltam enélkül is, lehet, hogy valakinek hasznos lesz, én nem igazán használtam ezt a felületet, számomra semmi pluszt nem adott. A legjobb része talán a kamera gyorsindítás, így felszabadulhat egy gyors gomb a záróképernyőn. Nézzük a fotókat. Az elsődleges egység fotói kiemelkedő minőségűek. Szépek a színek, jó a vonalélesség, sok a részlet, a kontraszt, remek a dinamika tartomány. Tényleg remek fotók ezek, akkor is, hogyha kétszeres vagy akár négyszeres nagyítást használunk. Itt azért nagy segítség, ha 48 megapixeles teljes felbontást kihasználjuk, amire most már minden lehetőség megvan a HEIF Max bekapcsolása után, így a képekbe belezúmolva is elég sok részletet kapunk. Az ultraszéles remek fotókat készít egy kicsit kevesebb részlettel, de így is kiváló fotók ezek, és a dinamika is remek, és nem torzul a kép a nagy látószög ellenére sem. Van már makro, automatikusan átfókuszál, hogyha közeli tárgyat fotózol, az eredmény szuper. A portréfotók is kiemelkedőek, nagyon jó a háttér elválasztás, valamint a részletek is. A selfie fotókkal nagyon elégedett vagyok, a legjobbak között vannak a selfie-k a konkurensekhez hasonlítva. Éjjel az elsődleges általában jó és részletes fotókat készít, és az automatikus éjjeli mód nagyon gyorsan dolgozik. A fotók jók, de ezen az álszinten vannak már ennél ügyesebb konkurensek, például a Google Pixel 9. Az ultraszéles az jóval gyengébb éjjel, ha van elég fény,
egészen jók a fotók, kevés fényben viszont jóval elmosodottabbak és sokkal kevesebb lesz a részlet. Videózás terén kiemelkedő, elsőrangú a készülék, továbbra is az iPhone-okkal lehet a legjobb videókat készíteni összességében. A stabilizálás is kiváló, és van akciómód is, ott 2,8K-s felbontással. Az ultraszéles kamera felvétele is gyakorlatilag kategória első, a felvétel nagyon király, elsőrangú videók készíthetők így. Van a videóknál audio mix, ami elég jól működik, az AI segítségével ki tudja szűrni a háttérzajokat, ki tudja emelni a hangokat is. A felvétel elkészülte után el lehet ezzel játszani, egészen jól működik. Éjszaka is jók a felvételek az elsődleges kamerával, a közvetlen konkurensek előtt van. Az új optika bevonat ellenére a fények ugyanúgy becsillannak videóknál is, láthatjátok ezeket a zöld pontokat a felvételekben. Az ultraszéles éjjeli videók jóval gyengébbek és sötétebbek az elsődlegeshez képest, kevés fényben nem érdemes használni, de azért hozzátenném, hogy közvetlen konkurensek is körülbelül ezt a szintet hozzák éjjel. Szóval összességében a kamerás képességek továbbra is kiemelkedőek, ahol egy kicsit megbotlik, az az éjszaka, ott néha még az elsődleges is, de főleg az ultraszéles térdel le bizonyos szituációkban. Na, nézzük meg az összegzést. Az árak megegyeznek az előző széria áraival. 400 000-ről indul a 128 GB-s variáns, míg 450 000-ről a plusz. Én azt mondom, hogy azok az átlag felhasználók, akik eddig nem Pro iPhone-t használtak, igazából nincsenek sokkal beljebb a 16-tal, például a 15-höz képest. 15-ről semmiképpen sem javaslom a váltást, de még 14-ről sem, nincsen annyi változás. Szerintem ez a telefon annak lesz jó vétel, aki iPhone 13 vagy régebbit használ, és azokkal elégedettek voltak, nekik az iPhone 16 is évekig tökéletes telefon lesz, érezhető előrelépéssel, de egy-két generáció alatt alig történt észrevehető fejlődés. Mondanám, hogy az Apple Intelligence a fő dobás, csak ugye az most még nincs, így nem is tudom beleszámítani a végeredménybe. Remek és kiegyensúlyozott telefon az iPhone 16, és még jobb lesz, hogyha egyszer majd megérkezik az Apple Intelligence, de a 60 Hz-es kijelző frissítési ráta az eléggé ciki, és persze az ára is relatíve borsos a konkurensekhez képest. De az Apple sosem volt olcsó, hogyha olcsó telefont keresel, azt nem itt fogod megtalálni. Ti mit gondoltok róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. Ha tetszett a videó, akkor kérlek nyomjatok rá egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra, hogyha kíváncsiak vagytok még hasonló mobilos tesztekre. Hamarosan jövök a 16 Pro tesztjével is. Köszönöm még egyszer, sziasztok!